Sziasztok, itt lennénk egy újabb videóban, tudom már egy ideje nem volt, viszont most már lesznek, megígérem decemberbe, meg fogjuk húzni ezt a hónapot. A mai nap egy kicsit el fogunk térni a csatorna témájától, bár igazából annyira nem is, hiszen Jake Paul is mondható már egy rappernek, hiszen kiadott mostanában egy-két zenét, ami egyébként nem is sikerült annyira rosszul. Ő is mondható egy rappernek, ami igazából, hogyha vele foglalkozunk, akkor annyira mégsem tér rá a csatorna témájától. Viszont mielőtt belekezdenénk, tisztáznom kell egy dolgot veletek, mégpedig az előző hónapban lezárult nyereményjátéknak a sorsolását, amit Milán barátomnak a csatornáján találtok meg, ott lesz kisorsolva, valószínűleg ezen a héten reménykedünk benne, hogy Milán feltölti ezt a videót, illetve még megkérte arra, hogy mondjam el nektek, hogyha esetleg érdekel titeket, akkor a csatornáján sorsol egy Xbox Series S-t, amire ugyanúgy tudtok jelentkezni. Egyébként Milán nagyon sok nyereményjátékot szokott csinálni, ezért csinált velem is egyet, ami ugye már előző hónapban lejárt, és annak a sorsolása fel lesz nála töltve. Na de kezdjünk is bele a videóba. Elég érdekesnek tartom, hogy Jake Paul, aki pár éve a Vine-on csinálta a videókat, meg az Everyday Bro zenének a megalkotója, egy lehetséges boxmatchbe fog kerülni az egyik legnagyobb, hanem a legnagyobb MMA harcossal a világon. Ez az egész igazából 3 évvel ezelőtt vezethető vissza, amikor KSI Joe Wellert legyőzte egy boxmatchben, majd kihívta a Paul testvéreket, végül pedig az lett belőle, hogy Logan KSI-a boxolt, Deji KSI-nak a testvére pedig Jake-kel, ugye Logannek a testvérével állt össze egy boxmatchre. Esetleg, hogyha erről szeretnétek egy részletesebb videót, ahol végigvezetjük Logan, KSI és Jake-nek a box karrierét, azaz, hogy hogyan is kerültek ők a ringbe, és hogyan is kezdtek el érdeklődni a box iránt, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, és hogyha látom, hogy van elég érdeklődés, akkor még lesz ehhez hasonló videó, ahol igazából erről fogok beszélni. Viszont térjünk is vissza a jelenbe. 2 héttel ezelőtt Jake Paul 2 kör alatt kikáozta Nate Robinsont, aki egyébként egy híres NBA játékos, és ennek a győzelemnek a hevében hívott ki több embert is boxolni, és az egyik kiszemeltje az Conor McGregor volt, akinek egyébként egy üzenetet is küldött, amit most meg fogunk nézni, amit feliratoztam nektek, és utána pedig fogunk erről az egészről beszélni. What the fuck is up, you Irish cunt? Good morning, Conor McGregor. I know you're probably beating up old dudes in a bar right now, or maybe you're jacking off because you're sick of fucking your wife. I mean, she's a 4, Conor. You could do a lot better, but happy Monday! My team sent you a $50 million offer this morning. $50 million cash, proof of funds, the biggest fight offer you've ever been offered, but you're scared to fight me, Conor. You're ducking me because you don't want to lose to a fucking YouTuber. You're 0-1 as a boxer. I'm 2-0 as a boxer. I just came off the 8th biggest pay-per-view event in history, but you want to fight Dustin Prober, who has less followers on Instagram than my fucking dog. That's a fact. And Dana White, you're a fucking pussy too, you ugly fucking bald bitch! You said there's 0% chance of this fight happening, but there's 0% chance of you getting some fucking pussy. Conor, you're scared. Dana, you're scared. Sign the fucking contract, you idiots. Jesus fucking Christ. Irish bitch. Fuck these guys. Ugye, mint láthatátok, ez volt Jake Paul üzenete Conor McGregor felé, igazából eléggé durván beszólogatott neki, illetve Dana White-nak is, aki egyébként nem tudná ki az a Dana White, annak elmondanám, hogy az UFC-nek az egyik elnöke, és ő azt mondta az egyik interjúban, hogy ennek a harcnak 0% esélye van, hogy megtörténjen. Ez az üzenet egyébként egy pár dologból is vérzik. Az első dolog az az, hogy azt mondta, hogy Dustin Poirier, remélem, hogy így kell ejteni a nevét, ugye Conor McGregor vele szeretne harcolni, és azt mondta Jake, hogy több követője van a kutyájának Instagramon, mint Dustin Poiriernek, ami nem igaz. Tehát Dustin Poiriernek van 1,8 millió, Jake Paul kutyájának pedig 1,6 millió. Szóval hiába mondja, hogy ez egy tény, mert ez alapból egy hazugság, most, hogyha ilyesmit felhozol, akkor legalább legyen igaz. A másik dolog pedig, ez az $50 millió deal, lehet, hogy jó pénz van a harcban, stb. De Jake Paul az utolsó boxmatchért $600,000 kapott, ami egyébként sehol nincsen közel az egy 50 milliós harchoz. Igazából tudom, hogy ez az 50 millió Conor részére menne, de nem tudom, hogy ez mennyire igaz, ez $50 millió szerződés. Viszont ezzel a harccal kapcsolatban még mindig csak a spekuláció megy, tehát semmi biztosat nem tudunk még. Amilyen információval még tudok nektek szolgálni, az az, hogy Conor McGregor színbe hagyta Jake Pault, amikor ráírt egy olyan üzenettel, hogy gyere harcolni te p***. Szóval Conor McGregor tisztában van Jake Paulnak az ajánlatával, és igazából Jake eléggé nagy port kavart Conor háza elé, vagy köré, vagy mellé, vagy fölé. Viszont amit biztosan tudunk az az, hogy Logan Paul Floyd Mayweather ellen fog harcolni február 20-án 2021-ben,
és ez biztos, és ez hivatalos, szóval ha erre szeretnétek egy külön videót, hogy ez hogyan is történhetett meg, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, hiszen egyébként erről is tervezek egy videót, és ha meglátom, hogy van rá igény, akkor biztosan fogok csinálni. Jövő héten egyébként érkezem több videókkal, és tényleg egészen új évig szeretnék nagyon-nagyon aktív lenni, persze új évtől is, viszont ebben a decemberi hónapban szeretném mindenképpen megtolni a videókat. Köszönöm szépen a figyelmet, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, vigyázzatok magatokra, és sziasztok!